Az a kérdés, hogy a politikus az megfeleltethető egy péknek. Onnantól kezdve, hogy a szakértő választott politikus lesz, szerintem megszűnik szakértőnek lenni, mert nem tud pártatlan lenni. Van-e vajon érték és érdekmentes szakértelem? Tehát, hogy van-e olyan? Bármikor leérdelem neked az egykulcsos adórendszert, a 9%-kal és a progresszív adórendszert 3 kulccsal. Egyszerűen más lesz a hatása. Szerintem még nem tartunk ott, hogy relevánsak legyenek a pártfoglalók. Sokféle vélemény, sokféle szakértelem, sokféle érték és érdek tudjon megjelenni egy politikai döntéshozatali mechanizmusba. Én meg szeretnék egy olyan világban élni, ahol a pék az csak sütheti a zsömlét, és nem kell ezekkel a dolgokkal foglalkoznia.